Na, sziasztok, skacok! Ebben a mai videóban shortsokat fogunk nézni. Más nem fogok csinálni, csak random így shortsokat fogok nézni. Na, kezdjünk is bele! Tudtátok, hogy 2016-ban egy eléggé fura időmérő rendszer volt használatban. A koncepcióban maradt a 3 részes időmérő, ám bevezették, hogy valamennyi felvonásban 7, 6, illetve 5 perc elteltével elindul egy számláló, és onnantól 90 másodpercenként búcsúzik az aktuális leglassabb. A cél az lett volna, hogy az utolsó másfél percben két állva maradt versenyző egymással vívádász küzdelmet a pólért. Ez a fajta időmérő igen kudarcot vallott, mert ettől csak unalmasabb. Amit soha nem akarsz hallani egy kínai étteremben. Amit soha nem akarsz hallani egy kínai étteremben. Mit csinálsz? Tudod, mit csinálsz? Megint főztél? Arra Tesó meg sorsért venni repülés közben mindig is akartam, és most megtettem. Ne kérdezzétek miért, de valamiért mindig vonzott. Szerintem ezzel nem vagyok egyről, úgyhogy most megmutatom, hogy hogyan is néz ki a levegőben vett sorsjegy. Azon kívül, hogy lehet vele nyerni 1 millió eurót, meg egy kocsi, gyerekszervezeteket is segítenek belőle. 45 emberrel vezetőzött le ez a repülőgép, szörnyű, amit a túlélőknek tenniük kellett, hogy életben maradjunk a zord körülmények között. 1900... Ki az imposztor? Ki az imposztor? 3 ember ugyanazt a szót kapta, a negyedik pedig valami mást. Arany! Telefon. Ezen gondolom, hogy telefon. iPhone. Gomb. Van rajta. Van. Dynamic Island. AI. Te jössz? Én! Wake up! Hol lett kijelző? 3. Ki kell kapargatni ezt. Tehát itt van két ilyen kis pötty, és belenyugodott. Mi lehet? Júj, ezt megpróbálom. Azt a büdös, hát ez tényleg jó. Ki kell kapargatni ezt. Ugye, tehát itt van két ilyen kis pötty, és belenyugodott. Mi lehet? Júj, ezt megpróbálom. Azt a büdös, hát ez tényleg jó. Ó, igen! Még raj! Jó kis... Ój! Mi a fa... Barcelona song versus Real Madrid song. Barcelona song. Titi. Real Madrid song. Nem értem, hogy működik ez a protokoll sztori, hogy a mentősöknek nem szabad futni, vagy a hordáját nem szabad behozni. Hát szerintem ott az egész kispadunk betolta az összes mentőst, aki csak lehetett, meg berángattam a hordágyat, mert nem hiszem, hogy ilyenkor a protokoll bármit is számít. Amilyen gyorsan csak tudunk, vagy reméljük vissza. No.
Kis baleset. Azt a nézzük meg a kommenteket, hallod? Magyarázom. Ez a tartálykocsi volt, amely a BR-010-es brazil autópályán haladt, amikor 2024. június 4-én karambolozott, aminek következtében a benne lévő gáz meggyulladt és felrobbant. Ennél tudok én jobbat is. Na mindegy. Igen, aki nem tudná, Donald Trump nyerte meg az amerikai elnökválasztást. Hála jó ének, nem lesz harmadik világháború. Nem küldenek több fegyvert Ukrajnának. Hála jó égnek. Hát nekem Donald Trump. Ha érdekel, hogy hova tűnik el mindig a félpáncok, akkor most megmutatom. Ide. Ha érdekel. I don't hear voices in the tub. Kind of voice. Kids? Another time. Na, a következő videóban találkozunk. További szép napot. Sziasztok!